Ma egy viccet hallottam, és bár vicces volt, tényleg is nevetséges, de egy kicsit úgy éreztem, hogy lehet, hogy nem akárkinek nevetséges volt. Egy kis etnikum is volt benne, meg szerintem kevés kreativitás, így mondanám. Én szerintem a humor egy nagyon jó dolog, és mindannyiannak kell, nevetni az kell, öröm az kell, de a vicc az legyen olyan, ami senkit nem zavar, közben örömöt tud hozni maguknak, tud hozni nekünk. Például azt vettem észre, hogy ezek a nuci viccek nagyon jók. Nálunk elefántról mondják vicceket. Ez se is zavarja etnikumot, vallási háttérű embert, országot sem célzi, meg senkit nem zavarja. És ha eddig nem csináltunk, én azt mondom, hogy mától próbáljunk kreatívak lenni. Mert a viccben is, meg a humorban is nagyon tudjuk másokat bántani. Például a médiában is ez megy állandóan, hogy vagy valakiről vicceket mondjuk, vagy egy etnikumot, vagy egy állást, egy munkáról, vagy politikusokról mondjuk vicceket. Közben szerintem mi embereknek az a bajunk ezzel, hogy nem vagyunk eléggé kreatívak. És szerintem érdemes lenne már mától kezdeni, és olyan dolgokkal örömöt hozni maguknak, egymásnak, ami a másiknak a szenvedését nem tartalmaznak, hanem csak öröm, csupa öröm.